Sziasztok! Itt vagyok az unokatestvéremnél, nem a surdácskánál, és mint a valaki ott állna, nem tudom ki az, valami fekete, és úgy néz ki, mint egy boszorkán. Várjatok, megmutatom nektek. Na, bezoomolok nektek. Így. Ti is lássátok. Olyan nem látitok? Itt. Ott van. Ott. És egy képet is mutatok róla. Várjatok. Na, itt van. Itt van, látjátok? Itt van. Itt. És ennyi volt a videó, srácok. Majd még valami lesz, akkor jó. Sziasztok!